Számomra a legszebb emberi jellemvonás a kivárni tudás. Számomra a legszebb emberi jellemvonás a bátorság. Számomra az legszebb emberi jellemvonás az álhatatosság. Számomra a legszebb emberi tulajdonság a becsületesség. Legszebb emberi tulajdonság az örömteli szolgálatkészség. Számomra a legszebb emberi jellemvonás a hűség. Számomra a legszebb emberi jellemvonás a bizalom. Számomra a legszebb emberi jellemvonás a mértékletesség. Számomra a legszebb emberi tulajdonság a tiszta szívűség. Szeretettel köszöntöm kedves nézőinket. A Legszebb Vonások című sorozatunkban ma este a tiszta szívűségről lesz szó. Egyik beszélgető társunk azt nyilatkozta, hogy az ő számára a legszebb emberi jellemvonás a tiszta szívűség. Ez ugyan egy állapot inkább, de azt hiszem, hogy ez az állapot át kell, hogy hassa a legszebb emberi jellemvonásokat, talán minden jellemvonást is. Egy eredendő őszinteség, egy tiszta, áttetsző becsületesség. Egy állandóan a megtisztuláson átmenő emberi tapasztalat. És épp történetünkben, a Jákob történetében is addig a pontig jutottunk el, ahol fel kell, hogy vessük ezt a kérdést, hogy Jákob mikor tisztult meg élete sok hordalékából, salakjából. Mikor lesz Jákobból Izrael? Hiszen a Jákob története mindannyiunk története, mindannyiunkról szóló történet. Egy mondatban így lehetne összefoglalni, hogy a Jákob története azt mondja el, hogy hogyan lett Jákobból Izrael. Emlékezzünk vissza, mit is jelentett ez a név, hogy Jákob. Ugye úgy jött a világra Jákob, hogy az iker testvérének, Ézsaúnak a sarkát ragadta meg a kis ujjaival. Tehát a Jákob név jelentés annyit jelent, hogy sarkot megragadó. De egy kicsit átvittebb értelemben ügyeskedő, csaló. És sajnos erre rászolgált erre a névadásra Jákob, mert hogy felnőtt, ugye egy tál lencsér elvette az első szülöttségi jogot Ézsautól. Utána megint csak csellel, fortéllyal, édesanyja Rebeka közreműködésével elvette az első szülöttségi áldást Izsáktól. Tehát ahogy csak végig tekintjük Jákob élettörténetét, azt látjuk, hogy alapvetően nagyon rendes, nagyon becsületes és egy hívő lelkületű ember volt, de az életéből nem hiányzott az ügyeskedés és a csalás. És ilyen jellemvonással, ilyen berögzött emberi jellemvonással, amikor az ember mindig a maga esze, maga feje alapján próbál megoldást találni. Az életben nem lehetünk tiszta szívűek, és nem lehetünk boldogok sem, nem lehetünk békés, kiegyensúlyozott életet élő emberek sem. Nos, hát mikor lett Jákobból, az ügyeskedőből Izrael? Éppen ehhez a történethez érkeztünk, és rögtön mutatnám is önöknek a térképünkön, hogy Jákob életét most meddig követtük nyomon, éppen a családjával együtt Mezopotámiából tart hazafelé, és ezen az úton jönnek, tehát ez a Mezopotámia, Szíria, Palesztina úton jönnek, és elérkeznek a mai Genezáreti tó magasságában, már annak a helynek a közelébe, ahol Ézsau is élt. És úgy gondolja Jákob, hogy Ézsau a bátyja elfelejtette már a 20 évvel ezelőtti ügyeskedéseit és csalásait, és a bátyja majd megbékél vele. De ahogy a futárok hozzák a hírt, akiket Jákob előre küldött Ézsau házához, a hírvivői azzal fogadják Jákobot, hogy Ézsau nem felejtett, Ézsau nem békélt meg vele, sőt, jön elébe 400 férfival. 400 férfival jönni, ez nem egy ünnepélyes fogadtatást jelentett, hanem ez bizony annyit jelentett, hogy 400 felfegyverkezett férfival. Hogy Jákob közeledik a szülő hazájához, és elgondolkozik ezen, hogy most mit tegyen. Jákob elgondolja, hogy valamivel talán próbálja a testvérét megbékíteni, bár ő úgy gondolta, hogy 20 év elegendő, hogy elfelejtse Ézsau a régen őt ért sérelmeket, de hát ha nem felejtette el,
Jákob elgondolja, hogy ajándékot küld neki. Megint csak az ügyeskedésnek és a fortéjnak egy következő fajtája, lehet, hogy jobb, mint az egy tálentse, lehet, hogy jobb, mint az atyai áldás elvétele, de ez is azért egy kis emberi ügyeskedés, hogy elgondolom, hogyha állatokat ajándékozok a testvéremnek, a testvérem majd megbékél velem. Ki is választ az ökreiből, szamraiból, juhaiból, különböző állatokból kiválaszt seregnyi darabot Jákob, és küldi a bátyjának, és a szolgáknak azt mondja, hogy még közöket is hagyjatok ki az állatok között, hogy impozáns legyen a felvonulásuk, hogy lekenyerezze Ézsaut, és hogy megengesztelődjék a bátyja iránta. De ahogy Jákob aztán halad lefelé, újra kapja a híreket, hogy a bátyja nem engesztelődik, sőt a bátyja továbbra is jön a 400 felfegyverzett emberrel. Ekkor érkezik el Jákob ahhoz a folyóhoz, amelyet itt mutatnék, amely kelet felől ered és ömlik bele nyugat felé haladva a Jordánba, ez a Jabbók folyó. A Jabbók folyónél Jákob átkíséri a családját a folyó túlsó oldalára, ő maga viszont visszavonul, és most érzi Jákob, hogy neki nagyon keresnie kell az Istent, nagyon kérnie kell az Istent, mert itt már az emberi ügyeskedés, az emberi csalás hiába való. Tehát Jákob ének idején, ahogy biztonságba helyezte a gyermekeit, a családját, letérdel, és Istentől akar kérni erőt és segítséget, hogy segítsen rajta most az Isten, mert ő leteszi a fegyvereket, ő leteszi a csalás, az ügyeskedés fegyvereit. Emberileg nem lehet megoldani a kérdést. Mózes első könyve 32. fejezetében a Bibliának egyik különös történetét olvashatjuk, amelynek a során láthatjuk, hogy hogyan tisztul meg Jákob, hogyan lesz ebből az ügyeskedő, csaló emberből Izrael, hiszen ennek a küzdelemnek a során kapja Jákob ezt a nevet, hogy Izrael. Az Izrael szó is lefordítható magyarra, mint a Jákob is. Az Izraelnek ez a jelentése Isten harcosa, vagy Isten harcol. Nézzük tehát a történetet. Vette hát azokat, és átköltöztette a vizen, a folyóvizen, azután átköltöztette mindenét, valamilyen volt, és Jákob egyedül maradt, és tusakodott ő vele egy férfiú, egész a hajnal feljöveteléig. Milyen megdöbbentő történet. Jákob átviszi a családját, maga visszatér a folyó túlsó oldalára, letérdel, hogy Istentől segítséget kérjen, hogy segítse őt meg most az Isten, hogyha holnap reggel felvirad a hajnal, ha találkozik Ézsauval, a bátyjával, hogy a bátyja ne kaszabolja őt le, ne írtsa ki a családját. Valahogy a bátyának a 20 éve benne fortyogó bosszú szomja apadjon el. És ezért imádkozik Jákob, és milyen megdöbbentő a történetnek mindjárt a kezdete. Úgy tűnik, mintha Isten nem hallgatná meg az imáját. Úgy tűnik, mintha Isten elfordulna Jákobtól, hogy Jákob, te sokat ügyeskedtél, csaltál, hát most, akkor most idd meg a levét annak, amit főztél. Úgy tűnik, mintha az Isten nem segítene Jákobon, nem segítene, sőt, még egy ellentétes dolog is történik, hogy a sötétségből egyszerre csak egy ismeretlen, rejtélyes idegen bontakozik ki, és megtámadja Jákobot. Tehát nem csak, hogy nem segít az Isten, de még meg is engedi, hogy Jákobnak az életére törjenek, és időnap előtt, még aznap éjszaka, amikor egyedül van, és ezzel a rejtélyes ismeretlennel elkezd tusakodni Jákob. Jákob egyedül maradt, és tusakodott ő vele egy férfiú egész a hajnal feljöveteléig, egész éjszaka tartó tusakodás. Jákob küzd az életért, küzd a családja életért, küzd a fennmaradásért. Aki mikor látta, hogy nem vehet rajta erőt, megillette csípőjének forgócsontját, és kiment helyéből Jákob csípőjének forgócsontja a vele való tusakodás közben. És mondta, bocsáss el engem, mert feljött a hajnal. És mondta Jákob, nem bocsátalak el téged, míg meg nem áldasz engemet. Megdöbbentő a történetben, ahogy Jákob tusakodik a rejtélyes idegennel, és már hajnalok felé jár az idő,
amikor egy könnyed mozdulattal ez az idegen férfiú megilleti a Jákob csípőjének a forgócsontját, és egyből kimegy a forgócsont a helyéből, és Jákob ettől fogva bicegve kezd járni, de bicegve is vállalja a küzdelmet, nem adja meg magát, tusakodik az életért, a jövőért, a családja életért. És nem akarja elengedni ezt a rejtélyes idegent. És fölteszi a kérdést neki, hogy, illetve a kívánságát, az óhaját neki, hogy nem bocsátlak el téged, míg meg nem áldasz engemet. Ebből a két mozzanatból, hogy ez az idegen csak egy kis érintéssel harcképtelenné tette Jákobot, és az, hogy áldást kér tőle Jákob, teljesen nyilvánvaló, hogy itt Jákob nem emberrel küzd, nem is angyallal, nem is teremtett mennyei lényel küzd, hanem itt a menny küldötteként maga az az Isten jelent meg Jákobnak, aki mindig szemmel tartotta Izrael népe történetét, és aki mindig meg is jelent a zsidó nép élettörténetében, Ábrahámnak is megjelent két angyal kíséretében, Mózesnek is megjelenik majd a csipkebokornál, Józsuénak is Jerikó bevétel előtt, és Dániel társai mellett is ott lesz az égő tüzes kemencében. Ez az isteni vendég, ez az isteni küldött, maga a második isteni személy a Biblia szerint, maga Jézus Krisztus, aki a Betlehem előtti születés előtt, minthogy Isten volt, már élt a mennyben, és nagyon sokszor emberi formában megjelent, és az élet a történelem válságos időpillanataiban megoldást hozott. Miért küzdött Jézus Jákob ellen? Azért, mert ez kifejezte azt, mint ahogy az Isten küzd az emberrel, hogy ember, hány rossz dolgot elkövettél az életben, és hányszor akartad ezeket a rossz dolgokat megoldani a magad erejéből, és miért nem kértél tőlem segítséget? Tőlem, aki neked is Jákobnak megígértem, hogy hazavezetlek az úton, hogy megoltalmazlak, hogy a családod meg fog maradni. Ugye nem felejtsük el, hogy nem ez volt az első megjelenése Jézusnak Jákob életében, hanem az úgynevezett bételi látomás során is, amit az előző fejezetben nyomon tudtunk követni, amikor Jákob, amikor elmenekült otthonról, és Mezopotámia felé tartott, álmában egy lajtorját látott, egy létrát látott, és a létrán föl és alá mentek a menny angyalai, de a lajtorja tetején ott volt maga az Úr, ott volt maga az Isten, és ígéretet adott Jákobnak, feltétel nélküli ígéretet adok, hogy én vagyok az Úr Ábrahámnak, Izsáknak, a te atyáidnak Istene, megsegítelek az utadon, visszasegítelek szülőföldedre. Jézus tehát már adott ígéretet Jákobnak, és most ezért az ígéretért is jött Jézus. De egyben szerette volna bemutatni, hogy mennyire méltatlan az ember az Isten ígéreteire, hogy az Isten beváltsa az ígéreteit az emberen. De Jákob küzdött, Jákob nem adta meg magát, Jákob érezte, hogy méltatlan. Ő tudta jól, hogy elrontotta az életét, tudta jól, hogy ez az állandó ügyeskedés és csalás, ez nem vezetett semmire, ez kisiklatta az életét, egy óriási vargabetűre kényszerítette, 20 évig kellett elhagyni a szülőföldjét, de most küzd a megbocsátásért. Most Jákob küzd azért, nem önmagában hisz, érdeme nincs, az Istenben hisz, és az Isten ígéreteiben hisz, és ezért kéri az Istent, hogy áldja meg őt. És mondta néki, mi a te neved? És ő mondta, Jákob. Amaz pedig mondta, nem Jákobnak mondod, hanem Izraelnek, mert küzdöttél Istennel és emberekkel, és győztél. És megkérdezte Jákob, és mondta, mondd meg kérlek a te nevedet. Azt pedig mondta, ugyan miért kérded az én nevemet? És megáldotta őt ott. Nevezte azért Jákob annak a helynek nevét Peniélnek, mert láttam az Isten színről színre, és megszabadult az én lelkem. És a nap felkelt rajta, amint elment Peniél mellett, ő pedig sántított a csípőjére. Kedves nézőink, a küzdelemnek ez lett tehát a végkimenetele, hogy a Jákobbal küzdő mennyei lény, akiben a messiást, a megváltót, Jézus Krisztust ismerhetjük fel, megáldotta Jákobot, megerősítette, és új nevet adott neki. Nem Jákob a nevet, hanem Izrael. Mit jelentett ki ez az új névadás? Ezzel Isten azt fejezte ki, hogy elismeri Jákobnak a készségét, a küzdeni tudását.
meg fogja segíteni Jákobot. Isten új nevet adott neki, Isten harcosa lettél, most tisztultál meg, most tetted le az eddigi rossz fegyvereket, mostani pillanattól fogva látod, hogy az emberi ügyeskedés, az emberi csalás csak rövid távon segít az emberen, de hát a segítség hosszabb távon ez nyomorba dönti az embert. Az ember az életét becsülettel, tisztességgel kell, hogy végélje. Ne csalások sorozatával jussunk úgynevezett eredményekre, hanem valóban azzal a tiszta szívűséggel, amihez most jutott el Jákob, most tisztult meg, egy küzdelemben tisztult meg. Mielőtt meghallgatnánk a mostani beszélgetésünket, hadd fejezzem be Jákob élettörténetének ezt a mozzanatát azzal, hogy sokan fölteszik a kérdést, hogy hát mikor változik meg egy ember, és hogyan tisztulhat meg egy ember, hogyan lesz Jákobból Izrael a mai világban. Talán úgy, hogy megidősödik egy ember, benő a feje lágya, megváltozik, lehiggad, letisztul. Sokan ebben hisznek, ebben reménykednek, aztán elérik az időskort, és semmi tisztulás, semmi lehiggadás nem következik be. Tapasztalatokból lesz más az ember. Az biztos, hogy Jákob életében is az a tapasztalat hozzásegítette a komolyabb gondolkodáshoz, hogy ő, aki csalt, a ővele is csaltak, tehát Lábánnál, az apósánál szerzett tapasztalatokra gondolok. De Jákob életét ez a küzdelem fordította meg. És mindannyiunk életét egy bizonyos hitbeli küzdelem fordítja meg, amikor megismerjük az Istent, megismerjük az Isten ígéreteit, megismerjük azt, amit Jézus így mondott, hogy aki én hozzám jön, semmiképp ki nem vetem, és hogy jöjjetek hozzám mindnyájan, akik megfáradtatok és megterheltettetek, és nyugalmat találtok a ti lelkeiteknek. Szóval amikor megismerjük az Istent, látjuk a méltatlanságunkat, látjuk a nagy távolságot Isten és mi közöttünk, de nem magunkra nézünk, nem sajnáltatjuk magunkat, nem panaszkodunk, hanem bízunk az Isten ígéreteiben, küzdünk az Isten ígéreteinek a megvalósulásáért az életünkben, és ez a küzdelem fordítja meg 180 fokkal az életünket, és ami még ehhez a történethez hozzátartozik, nem utolsó sorban, ugye a következményt se felejtsem el, amihez hozzátartozik, megfordult az események, a külső események menete is, hiszen másnap reggel, amikor Jákob elindul a családjával, és találkozik Ézsauval, valóban nem az történik, amitől félni lehetett volna, mert Jákob, hogy leszáll az állatáról, bicegve megy Ézsau felé, meghajtja magát 7-szer is, és azt mondja, hogy a te orcádat úgy nézem, mintha az Isten orcáját látnám. Amikor látja Ézsau, 20 év után látja viszont az öcsét, és látja azt, hogy az öccse megváltozott, és hát ebben a 20 évben meg is rokkant, akkor Ézsau nem a kardot veszi elő, és nem lekaszabolni akarja a testvérét és a családját, hanem ölelő karokkal magához szorítja Jákobot, és a békesség megvalósult. Hogy milyen módon? Azt hiszem, nem nagyon találtuk volna ki, hogy így egy éjszakai hitküzdelem után a sántító Jákobra másképp néz le Ézsau, és a 20 évre való emlékezés egészen más irányt vesz a gondolkodásában. Ezért döntő dolog tiszta szívűségre eljutni, mert akinek tiszta a szíve, az valami mindig olyasmit tud adni a másik embernek, ami váratlan, ami meglepő, és aminek az érintése alól a másik ember se vonhatja ki magát. Kérném szépen, hallgassuk meg most ezt a beszélgetést ma esti beszélgető partnerünkkel. Számomra a legszebb emberi tulajdonság a tiszta szívűség. Tiszta szívűség nagyon magasra állított mérce. Ha úgy visszatekint az életére, mióta vannak erről fogalmai? Hát azt hiszem, hogy sok-sok apró élmény ért az életem során, amelyek kezdetben nem egyértelműen jelezték nekem ezt a fogalmat, hogy tiszta szívűség, csak úgy fokozatosan ébredtem rá, hogy mi a közös jellemvonás azokban az emberekben,
akik a számomra valami csodálatosat adtak a velük való találkozásban. Kik voltak ezek az emberek? Kicsik, nagyok, fiatalok és öregek, számosan vannak ilyenek. Most éppen a legutóbbi esemény jutott rögtön az eszembe, hiszen egy táborból jöttem, fiatalokkal táboroztunk, és bejött hozzánk egy egészen ismeretlen idős falusi nénike. Alig tudott járni szegény, vastagok voltak a lábai, a gerincét nagyon fájlalta. Bekopogott hozzánk reggel 7:30-kor, és megkérdezte, hogy ugyan nem zavarna-e, ha egy fél óra múlva újból bejönne hozzánk. Nem értettem a dolgot, de mondtam, hogy persze, jöjjön, csak szeretettel látjuk. Nagy nehézkesen elment, és visszajött fél óra múlva, csodálatos fonott kosárban, frissen kisütött házi rétessel. És amikor egészen meghatódva leültettük a nénit, hogy minek köszönhetjük mi ezt a kedvességét itt kora reggel, a legnagyobb természetességgel azt válaszolta a néni, hogy tudják, szeretnék egy kicsit törleszteni a Jóistennek. Visszagondoltam arra, amikor meghallottam, hogy maguk itt vannak ebben a táborban, hogy az én kis gyerekeim is táboroztak sok-sok évtizeddel ezelőtt Erdélyben, és mekkora nagy szeretettel fogadták őket. És azt gondoltam, hogy most én is örömet szerzek maguknak. Szóval azt gondolom, hogy a tiszta szív egyik fontos jellemzője az, hogy a szívében spontán fölkelő szeretet nem kerül nagyon sokáig mérlegelésre, hanem egyből tovább adódik kifelé az emberek felé. Az a napsugár, ami a szívben kél, az mások örömévé akar válni. Tehát az első adandó alkalommal ő tettekre akarja váltani, igen, a felismerését? Igen, igen, azt gondolom. Tehát az a tiszta szív, amikor valaki a lelkiismerete által diktált elemi igazságosságot a gyakorlatba is rögtön és közvetlenül át akarja ültetni? Igen, igen, talán nincsenek benne azok a gátak, azok a lerakódott rétegek a szívén, lelkén, amik meggátolnák, hogy olyan magától adódó természetességgel közölje a szeretetét másokkal. És akkor ez egy őszinteség, tehát az őszinteségnek is nevezhető, nyíltságnak, köntörfalazás nélküli beismerésnek, hogy ami jó, azt tennem kell? Feltétlenül. Azt gondolom, hogy feltétlenül kifelé, a világ felé is, az emberek felé is, de befelé is valami hallatlan nyitottság kell hozzá, saját magunk megismerési vágya, a Jóistennel való találkozásnak a vágya, ha vallásos az illető, ha nem vallásos, akkor valami mély-mély belső vágy arra, hogy tisztán, emberi módon próbáljon élni ebben a világban. Vajon mi akadályozza az embereket a tiszta szívűségben? Mert hiszen azt nem mondhatjuk el, hogy az embereknek nagy csoportjainál vagy nagy tömegeinél találunk erre a jelen tulajdonságra. Szokások, hagyományok, társadalmi előítéletek, beidegződések, szerepet játszanak az emberek, és belegabajodnak a szerepekbe, és elfelejtenek önmaguk lenni, vagy elfelejtenek egy tiszta, igazi felismerés szerint élni? Valószínűleg mindegyiknek van valami szerepe ebben a dologban. Én talán abban látom a legfontosabb összetevőjét, hogy nagyon hajlamosak vagyunk a minták másolására. Könnyebb, kézenfekvőbb az, ha amit látunk, automatizmusokon keresztül éljük az életünkben, és igen ritka madár manapság, azt hiszem, az az ember, aki ugyan örömmel figyeli a környezetében zajló eseményeket, de nem mindenféle mérlegelés nélkül teszi ugyanazt, amit lát, hanem szeretne maga lenni, és maga meghatározni azt, hogy mi az, amitől én vagyok. Úgy gondolom, erre nem lehet születni, mert valahogy az ember nem tiszta szívűnek születik. Esetleg a gyermekben ott van egy bizonyos fajta ártatlanság, de ahogy elhagyjuk a gyermekkort, a kamaszkorban, a felnőttkorban,
valahogy besározódik a mi szívünk, vagy bepiszkolódik a belső világunk. Tehát erre azért tudatosan törekedni is kell. Vajon hogyan? Igen, így van ez. Bár egy picit ellenkeznék magával, ha nem haragszik. Én azt gondolom, hogy eredendően mindegyikünk tiszta szívűen születik, úgy, ahogy mondja, a kisgyerekeknél nincsenek ilyen taktikázások, ilyen hasonulni akarások, talán olyan spontán módon tudnak rácsodálkozni a dolgokra, olyan ártatlanul, olyan örömmel habzsolják a szép dolgokat. Aztán később, én azt hiszem, hogy sajnos mi felnőttek vagyunk sokszor ebben a ludasok, hogy lehet, hogy nekünk kellene inkább tanulni az egészen pici gyerekektől, és a felnőtt társadalom viszi egy picit félre ezt az eredendő tisztaságot, és a harcok mindenféle dolgokért, aztán lehet, hogy korán a gyerekekben is fellelhetők az ő magatartásukban, de nagyon fontos lenne a tudatosság. Igen, mindennél fontosabbnak gondolom a tudatos életet. Tehát a tiszta szívűség az egy gyermeki lelkület, csak tudatos fokon, illetve tudatosan törekedve erre a gyermeki lelkületre, talán így igen, nyerhető el. Még talán annyit finomítanék rajta, hogy annyiban több a kisgyermek lelkületénél egy ilyen tudatos tiszta szívűség, hogy a visszaszerzett tiszta szívűség az nem ugyanaz, mint az öntudatlan. Az minőségileg gazdagabb, beérettebb és stabilabb dolog, mint a spontán öntudatlan gyermeklelkűség. Visszatérve a példákra, mert hiszen egy mostani idős falusi asszony példáját említetted, a saját életéből, ha visszatekint a szüleinél, rokonainál, tanárainál, kiknél látta ezt a tiszta szívűséget? Köszönöm a kérdését. Tényleg azt hiszem, hogy nagyon sok hálával tartozom eredendően a szüleimnek ebben a kérdésben. Nagyon nehéz időkben alapítottak ők családot a rákosi korszak nehézségei, és hát bizony olyan időiben, amikor nagyon célszerűnek látták az emberek sokszor falhoz lapultan élni. Az élet és a családok sorsa múlt ezen sokszor, és nagyon-nagyon becsülöm az édesapámat azért, hogy ezek között a nehéz körülmények között is ő fölvállalta mindig a saját meggyőződését, lelkületét, nem harsány módon, de bármikor kérdezték,